Soha ne add fel. A nevem Sándor. 19 éves vagyok. Szeretem a focit. Focista akarok lenni. Sok ember azt mondja, túl kicsi vagy. Néhányan azt mondják, nem vagy erős. De nem állok meg. Korán kelek. Minden nap futok. Keményen edzek. Esőben játszom. Napon játszom. Néha vesztek. Néha sírok. De soha nem adom fel. Egy nap egy edző látott engem. Azt mondja, jó vagy. Csatlakozz egy csapathoz. Most egy nagy stadionban játszom. Mosolygok. Azt mondom, köszönöm. Követtem az álmom.